Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Cleandroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. Beálltunk tornasorban, nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Én mondjuk azt, hogy beálltunk, az egy ilyen barokkos túlzás, én beültem a tornasorba. Újra innen Fujairából, erről a kis meglehetősen eldugott kis garázsról, amely rejt még csodákat. Rejti többek között ezt az RVB Porsét, amely nagyon különleges, és a mai adás róla fog szólni, de még mielőtt kitérnénk és elkezdenénk elmondani magának az RVB-nek a sztoriát, meg Nakai-sant, akinek a cigi üdlőkkel szájából miközben meg szerel. A kóla. Meg a kóla, igen, meg a Stella Artois. Így van. Előtte engedjétek meg, hogy egy pár szót ejtsek a rendszámokról, mert erről nagyon sokat beszélnek, nagyon sok helyen. Szerintem mi is beszéltünk már a tavalyi dubái adásokban, de most lokál emberektől, ugye mint tudjuk a itteni vendéglátónk Ahmed rendőr, tehát lehet, hogy jól tudja a dolgokat, megtudtam tőle, hogy azért nyilván azt tudjuk, hogy minél kevesebb a karakter, ugye annál drágább, de mindegyiknek rajta van az, hogy melyik emirátusból származik a kocsi, ugye ezen rajta van, hogy Fujairából, és még mellette van egy szám is, tehát gyakorlatilag 1000 millió darab 88-as lehet venni, amíg betű van, meg amíg különböző emirátus van. Hát ez annyi 88-as lehet venni, ahány betű, meg ahány emirátus van. Igen, gyakorlatilag. Azért az emirátusonként is eltér, mert például azért Dubajban tök mindegy, hogy van betű. Egy dubai 88-as, az mondjuk egy ilyen 60 millió forint. Azt mondja. Tehát, hogy csak úgy tisztába legyetek az árakkal. Azt mondja, hogy ez volt neki $170,000, és ez egy olcsónak számító kis projekt. És ez még csak nem is Dubai. Igen, és ez nem is Dubai, és azt mondja, hogy az az érdekes, mert nyilván olyan hírek is voltak mindig, hogy csak a Royal Family-nek, tehát csak a uralkodó családnak lehet egyértékűje. Ez sem igaz, azt mondja, hogy olyan egyértékűje valóban csak nekik lehet, amin nincsen betű. Tehát az... A legdurvább, ami van, az a apostróf. Az apostróf is nagyon durva. Igen. Nincs rajta semmi más, csak igen, egy apostróf. De azt mondta, hogy most már terveznek olyat is, hogy a teljesen üres, és csak az emirátusnak tehát azt mondta, hogy az a mindennek a vége, amikor már nincs rajta semmi. Csak az, hogy Dubaj. Igen, és mondta, hogy ez is drága, és akkor felröhögtem, hogy ez nagyon drága kocsi, amin ez rajta van, de hogy azért ez egában tud lenni a kocsi árában. Azt mondja, a legtöbbször több igen. is. Igen. És ami még meglepő volt, hogy azt gondolnánk, és még én is azt gondoltam ilyen rossz megítélően, hogy az arabok költik a pénzt, és azok veszik, és azt mondta, hogy baromira nem, az indiaiak és az itt élő oroszok veszik a legdrágább rendszámokat, és... Igen, egyébként az arabok nem szeretnek költeni, tehát azért van legtöbb arabnak sok pénze, mert ami lehet, megfogja a pénzt. Igen, és egyébként ő is, Hamza is a igazgatásban dolgozik, tehát ő is ilyen government dolgozó, és ezért tudott ennyi infot, és azt mondta, hogy igazándiból akik ezeket a pénzeket el tudják költeni, azok azért nem feltétlenül tiszta pénzek. Először beszélgessünk magáról a Rauwelt Bergstief, igen, nem sem tudom mondani helyesen. És Nakai-sanról, aki egy japán úriember, aki igazándiból ugyanúgy, mint te, egy drift csapatnak volt a tagja, meg szerelője. Sőt, igazából először egy csóró kis karosszéria műhelyben dolgozott. Igen. Ahova egyszer csak betoltak egy 930-as Porsét, ami Rómával törve, és hát ő beleszeretett. Úgyhogy eldöntötte, hogy igazából összespórol magának egy ilyen Verdára, és vesz egy ugyanilyen fos állapotban lévőt, és akkor azt elkezdi szétfaragni, meg szétfagdosni, meg kikönnyíteni.
Aztán csinált egy 980 kilós kocsit belőle, amit elnevezett Stella Artois-nak, egy olyan bodykit, hogy beszartok. Óvatosan a kedvenc sörre után, mert hát nem alkoholista a csávó egyáltalán. Igen. Elnevezte az első autója Stella Artois-nak, és egyébként onnantól kezdődött az a dilie, hogy minden, amit ő a kis saját kezével csinál, annak ugye van neve. Igen. Ez a mai adás legnagyobb kellemetlensége, hogy nem tudjuk, hogy ennek mi a neve, mert hogy ez nem egy olyan build, hanem ez még nagyon-nagyon korai időkből származó autó, mert az lesz majd a legérdekesebb része, és ezt nyilván majd a tulajjal is Soma menet közben át fogja beszélni, hogy ez gyakorlatilag két autónak az összessége? Igen. Azt tudni kell az RVB-ről, hogy egy embernek tök mindegy, hogy mennyi pénzt fizet, csak és kizárólag egy autót épít az úriember. Nakai úr. Igen, Nakai-san. És tehát tényleg tök mindegy, tehát hogyha leraksz neki 2 milliárd dirhamot, akkor is csak egy autót fog neked építeni. Mindegyiket ugye egyénileg elnevezi, általában jelentésebb bírókról, tehát magas jelentésebb bíró neveket ad neki, tehát mit tudom én, Pandora One, meg van egy lila az első időszakokból, aminek az a neve, hogy Champagne, mert hogy Franciaországban Champagne-ba van egy lila, ami meg Victoria. Tehát, hogy igazából kicsit olyan, mint amikor így a hajókat nevezik el, hogy mindennek megvan a kis egyedisége, és kész. Ugye alapvetően 4 típusból készülhet RVB, 930-as Porsche-ből, 946-os Porsche-ből, 964-es Porsche-ből, bocsánat, 993-as Porsche-ből, ott kihagytak egy szériát, 996-ból nem csinál, viszont 997-ből igen, ami egy egész új szenzáció, ugyanis sokáig csak az volt az RVB körül, hogy jaj, hát csak léghűtéses Porsche-kat csinál. Nem, 997-ből is csinál egyébként RVB-t. Tök mindegy, hogy az most Carrera 4, Carrera 4-es, GT3-es, teljesen mindegy, leszarja, hogy mi van a kocsiban. Ezeket a generációkat építi át, és ez az autó, ez is 930, ami 964-nek néz ki. Igen. Tehát, hogy ez így valahogy így össze van ollózva, és az a fura, hogy, tehát, egyébként azt nem mondtuk el, de hogy az RVB, az, hogyha lefordítod, hogy milyen mozaik szavakból áll össze, akkor ez ilyen rough word concept, vagy ilyen presentation, tehát hogy valahogy így az ilyen durva világnak az átadásáról kéne, hogy szóljon, és egyébként ezért készülnek kézzel ezek a kocsik, tehát hogyha valaki látott ilyen videót, hogy dolgozik a csávó, látja, hogy tehát gyakorlatilag ez az ilyen így végigrajzolja, aztán így konkrétan végigvágja. Tehát belenéz, jó lesz. Így megnézi, itt is, ide rak valamit, átjön ide, belenéz előről is, így, itt is felrajzol, tehát hogy kézzel készül az összes autó, zseniális amúgy, nagyon megosztó a forma, nagyon sokan azt mondják, hogy szarul dolgozik, azért ezek az autók amúgy látnak pályát rendesen. Igen. Úgy készülnek ezek az autók, hogy azért a futómű is utána van rakva, tehát ez nem csak egy bodykit, ami használhatatlan, hanem ez tényleg egy olyan autó, hogy ezzel felmész és szétrugod a Nürburgringen. És bírják, tehát hogy annyira szar nem lehet az építés. Vannak módszerei, amivel én sem biztos, hogy egyet értenék így első ránézésre, de hogyha már valaki épített közel 400 ilyen autót, és egyik se esett még szét pályán, akkor szerintem ott én inkább befogom a pofámat. Két érdekes információ egyébként, ami engem megragadott az egyik. A harmadik az volt, hogy egy embernek csak egyet. Az, hogy ugye minden saját kézzel épít, ez tényleg annyira van, hogy nagyjából a fújás, amit nem ő csinál. Igen. Tehát tényleg mindent ő csinál, és ennek illetve az van... Meg az, hogy a bodykitet azt úgy küldik le az RVB-től a helyszínre, ahol meg fogja csinálni a kocsit, hogy az már kész van. Pont ezt akartam mondani, hogy kétféle opció van, vagy elküldöd a kocsit a rohadt drágán Japánba és sorba állsz. Igen. Azt hiszem 3 vagy 4 évre van előbb a csávó lebukkolva. Igen. Vagy a másik... De hogyha már sorra kerültél, akkor 48 óra alatt megcsinálja a kocsit egyébként. Így van. Tehát azért azt is tegyük hozzá, hogy egy gyári Porsche-ből 48 óra alatt ilyet faragni, hát azért, aki már dolgozott kocsikon, az pontosan tudja, hogy mit lehet megcsinálni 48 óra alatt. Igen. Vagy a B opció, hogy elmegy hozzád. Gondolom az se olcsó, hogy ott nálad a garázsban megcsinálja. Hát az annyiba kerül, hogy ő, a kedves felesége, repülőjegy, ott szállás, kaja, pia, minden, meg repjegy vissza. Meg az az ócska munkadíj. Meg hát az ócska munkadíj, amiről egyébként konkrét számokat nem találtam. Én egyetlen egy fórumon találtam valami kézzel fogható dolgot, ahol egy maláj ember részletezte azt, hogy az ő faterjának, ki tudja, hogy ez igaz, tehát hogy ez is, de hogy ez volt az egyetlen információ, hogy körülbelül miután megveszel hozzá mindent, amiről majd mindjárt beszélünk, hogy az mennyibe kerül, még egy ilyen diszkrét, mennyit írt?
Hát egy ilyen 17 millió forint így nagyjából a munkadíj. Nem is csodálkozom egyébként. Ilyen 40-47 ezer euróra jött ki, hogy átszámoltam a maláj ringgitint. Én úgy tudom, hogy nagyon könnyen el tudod költeni a kocsi árát még egyszer, pedig azért tudjuk, hogy egy Porsche azért nem olcsó. Hát most, hogyha megnézzük, mondjuk egy 930-as, az ilyen 140 ezer dollár körül van a piacon, ha látlagolod. Független attól, hogy most az milyen felszereltség, vagy milyen motor, csak a kassziról beszélünk, bármilyen 930-asra átlagolsz, ilyen 130 ezer dollár körül kapsz, 964 az mondjuk 110 ezer körül van, ahogy mész egyre feljebb, a 993 az egy kicsit olcsóbb, azt már 100 ezer dollárnak is megkapod, de a body kit az 25 ezer dollár, én úgy tudom, ilyen akkörül van. Aha. A felnire még egy 7 ezer dollárt, 7 és 10 ezer dollár közötti összeget rá lehet borítani, attól függően, hogy te melyiket szeretnéd. Futóműre még egyszer ennyit, tehát körülbelül így csak az, hogy megvannak az alkatrészek, és ott vannak egy dobozba a kocsi mellett, az hát egy nem tudom, szerintem egy 100 000 euró, hogyha most így gyors összeadom fejbe a dolgokat. Nagyon durva. Annyi nincs, 70, legyen 70 ezer. Meg még egyszer ennyi a munkadíj, tehát hogy nem tudom, szerintem egy ilyen 60-asból van meg egy RVB Porsche. Nagyon durva. Még egy érdekes info a tulajról, hogy hogyan vette. Ugye Japánból hozatták természetesen, ott találták így lepukkanva, és úgy vette meg, hogy egyetlen egy darab megmutatta, egy fotó van a telefonjába, azt meglátta, és annyira beleszeretett, hogy mondta, egyébként már az volt, hogy kell nekem egy Porsche, tehát hogy ebből indultunk ki, de meglátta... Szerintem sokan vagyunk ezzel így azért. Annyi, hogy nekik megvan hozzá pénzük is. Igen. Szóval meglátta azt a fotót, és elküldte az emberét, ő csak így hívja, hogy az emberemet elküldtem, hogy akkor vedd meg a kocsit, és az lesz a megoldás, hogy tedd le a pénzt, és utána kezdj el alkudni. És akkor visszahívta az embere, hogy főnök, hogy az nem úgy van, tehát hogy előtte kell alkudni, utána tenni pénzt. Ne hívogassál, tedd le a pénzt, és utána alkudjál, mert hogy tudják, hogy megvesszük. Az igazándiból mindegy, hogy mennyiért. És azt mondta, hogy egyébként tök vállalható ára jutottak hozzá, mert hogy nem akarok hülyeséget mondani, de ilyen 35 millió forint környékén sikerült megvenni, és azt mondja, hogy bár Bahreinből, Katárból és már Japánból is kapott ajánlatokat, ennek bőven a duplája fölött. Igen. De igen. Mondta, hogy szó nem lett róla. Igen. Ami még érdekes dolog ezen az autón, hogy így egyrészt az, hogy nem tudjuk, hogy honnan jött, nem tudjuk, hogy mi a neve, és a többi RVB-bel ellentétben itt nem nagyon lát szegecseket. Igen. Tehát, hogy... Mert itt még el van rejtve a szélesítés. A mostaniaknál ugye hasonlóan... Tehát a mostani body kit az... Igen, az egy kicsit más. Amúgy is kicsit eltérnek egymástól az RVB autók, tehát nem mindegyik kopp ugyanarra a kaptafára készül, valamelyiken irányszár van, valamelyiken olyan szárny van, valamelyiken ilyen kiegészítő, tehát hogy azért mindegy egy önálló művészeti alkotás gyakorlatilag Nakai-sannak, de hogy itt semmi nincs, tehát ez konkrétan olyan, minthogyha ez a fém lenne megcsinálva. Igen. Semmilyen toldás nem látszik rajta, és én ilyen RVB body kitet még soha a büdös életben nem láttam. Se 930-on, se 964-en. Azt mondják, hogy ez egy nagyon korai autó, és az összeépítés miatt ilyen. Egyébként, hogy nagyon miért tudunk ennyit beszélni róla itt Dubájban, mert hogy pont Nakai-san volt az egyik, akivel nem tudtunk Japánba forgatni, konkrétan nem volt ott. Igen. Tehát, hogy éppen valahol volt, és... Indonéziában szerelt. Igen. Úgyhogy egyről ennyit innen kívülről a sztoriról, meg a kocsiról, és akkor... Azt még kihagytam, bocsánat. Mert hogy egyébként ugye az RVB az futómű és body módosítás, viszont azért vannak beteg emberek, akik szokták módosítani a kocsit is. Például azt hiszem pont a Victoria nevűben van egy LS5, LS7, 500 akárhány lóerővel, tehát hogy ezeket is megcsinálja Nakai-san, leszarja, hogy nem a gyári motor van benne. És amit lehet tudni ennek a motorjáról, hogy az mindösszesen annyi, hogy egy kicsit máshogy néz ki a hengerfej a tulajánmondás alapján. Azt mondja, hogy és hogy valószínűleg stroker. Igen. Ennyi. Annyi, nem tudják pontosan. Igen. Meg hogy érezni azt, hogy seder. Igen, és az alja 930 a motornak is, a teteje meg 964, egyébként ezért akarja visszaküldeni Japánba, mert szeretnék, hogyha teljesen ki lenne cserélve 964-re már akkor a motor is. Úgyhogy ezek a kis tuti infók, de szerintem benne a tulajdon miközben mennek, Soma fog még szerezni információkat, úgyhogy engedjük őket útjukra, és nézzük, hogy milyen itt Fujairában egy RVB-bel autókázni, ami azért nekünk is baromi nagy újdonság, miközben egyébként bejöttünk a műhelybe, mert itt mondjuk 70 fokkal kevesebb van. Igen. Ami nagyon vicces, csak egyetlen mondat, hogy az a kis forma autó, az Ahmed autója, amit Fujairában, Sharjahban talált,
és kérdeztem, tudjátok, ott a kávéfőző mellett egy igen, ez arra van, hogy a dobozokat ezeken lehet tartani nagyon jól. Kérdeztem, hogy használja a versenypályán, azt mondja, szó nem lehet róla, ő ezt csak szerette ezt a formát, megvette, és akkor itt van a garázsban, még egyszer hangsúlyozom, ő a rendőr. A többi autóról még itt van a garázsban, majd beszélünk egyszer. Úgyhogy Soma, irány az út. Menjünk. Ha játék és internet, irány a játéknet. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Clindroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. It sounds so raspy. Yep. I very much like it. The stroker is talking, huh? But it's stock 3.8. Yeah, I think it's not 3.8, maybe 3.6. Yeah, 3.6. Because them in the fight there. So maybe as a stroker it around 3.8. Yeah. There is no number they didn't put number, but it goes like that. It's a secret. Yeah, for Nakai. Yeah. And have you tried to reach out to Nakai, ask about the car? Yeah, maybe we will go back to Japan with the car. We will try to get an appointment with him. Maybe if we get that chance to know every details that about this car, because no one have it. Okay. Yeah, only him. It sounds very nice. Yeah. It's make you like you want to speed all the time, but Yeah. you know the rules. Yeah. Got you. Yeah, but everywhere. the rules are made to be broken sometimes. Yeah. Yeah, maybe not in Dubai, but very nice. Yeah. And also the ride quality is how is the handling? Is it okay for you? You will like it? Yeah. It's the best? The best handling I ever used to. Even it's classic, but still the handling Yeah. is very nice. Yeah, but the whole car feeling, it's very raw, Yeah. very direct. Yes. So you have nothing around you, just a small chassis and a big engine. Yeah. That's right. Very nice. Yeah. As the model is very, very nice. Yeah. Yeah. Regarding the model of the car, the year of the car, I mean. And also it's not bumpy. No? It's not stiff. Yeah. That's perfect. It's very similar as the Skyline. Yeah. I was very surprised with it, but this is also very surprising for me. I expected with this wide body and these wheels and this everything to be a very harsh ride, but Yeah, when you see the style of the car and Yeah. how it's low to the yeah, road. you expect, oh, Yeah. it has to drive shit. This is amazing, man. It's just a never-ending fun. Yeah. And are you using it on track days or just on the No, street? on the street On only. the street. And how often do you use it in a year? I use only in winter because no AC, as you see. Yeah, I didn't want. I don't want to make the ACs now yeah. because if I drive it in the summer, you know, it's very heat here. Maybe I broke something with the heat, you know. Yeah, it's Yeah. Dubai's and the Emirates heat is different heat. Yes. It's 50 degrees Yeah. and sunshine. I keep it in the store.
Yeah. Yeah. So good. The sound is perfect. Yeah, crazy sound. I can't stop smiling. Me too, because Yeah, I'm sitting here like. I almost 6 months I didn't use it. No? The seat is also very comfortable. Yeah, that one mostly. It's become hot now. Yeah. It's so awesome that when you are checking the road, that you also see the arches for the headlights. Yeah. It's like you just can't forget you are sitting in a Porsche. Yeah. Porsche. You cannot. Yeah, you cannot. It's like the badge for the Mercedes. Yeah. Like. Man. And the whole vibe that you are driving in the Riviera of the Emirates, Yeah. palm trees, wide roads. I need all the Porsche now. And you plan to buy a new one? Yeah. I'm looking for Another RVB? See, it's not hard to find, but I think better to go to another experience. Yes. Like turbos, Yeah. GT2, Yeah. something like that. I already get one Cayenne, 6-speed. Yeah. That one's very rare also. I bought it from Germany, that one. I cannot find it here. In US, it's very high price, you know. Yeah, I yeah. did a good deal in Germany. That one was very good also. And 6-speed. comparing that car to this car, regards of handling and the vibe of the car. No. Well, which is better? See, handling, all the Porsche, they try to make same handling. Yeah. Even if it was a SUV or salon, they Yep. try to make something like to feel you are in Porsche. But different that 911 comparing with other cars, it's different. The 911 is something else, like not from the another Porsche, you know. Yeah. They consider on 911 to make it special and everything. I feel like some days I will travel. I'll send it to Europe or any place, like to drive it between the jungles, you know. Yeah. You have to That drive it. roads was very Swiss thick for it, Swiss yeah. Alps, Italian Alps. You have to Yeah. drive it there. Just crazy, man. I'm speechless. Yeah. Yeah, We didn't speak too much. I'm speechless. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Cleandroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.